Előttünk kicsit balra egy okos házadépítő megy. Termék, üzlet. Termék, üzlet. Ugye két lapátja van az evezőnek. Termék, üzlet. Termék, üzlet. Termék, üzlet. Termék, üzlet. Termék, üzlet. Az okos házadépítő így megy szabadon. Termék, üzlet. Megállt egy picit. Ez az, szevasz. Jó, oké. Így van, Gábor? Egyetértesz ezzel? Tökéletesen, meg vagy nyugodt. Anikám, szerinted ez? És ott az eredmény. Ott az eredmény. Ott van az eredmény. Meg az eredmény ott van, hogy bemutatom, hogy itt mögöttünk ülnek a nemzetek. Tehát mi magyarok ülünk itt az első sorban. Van mögöttünk amerikai, spanyol, svájci, mindenféle, de mi vagyunk a vezetők itt elől. Mi utánunk végre feltörtünk, mi magyarok, jön utánunk egész Európa. Hajrá, gyertek velünk!